A mai előadáson a kriptográfiába fogom beavatni az érdeklődő hallgatókat és nézőket. A kriptográfia ugye egy olyan területe az információbiztonságnak, mely a második legősibb szakmához, a kémkedéshez kapcsolódik. Ennek megfelelően az emberiség, mióta az államiság létezik, azóta próbálja valahogy elrejteni az információkat, tipikusan valamilyen titkosítási megoldásokkal. A kriptográfia tehát az egyik legalapvetőbb eszközünk, mégis nagyon kevesen tudják azt, hogy tulajdonképpen hogy is működik, illetve milyen alfajai vannak. A következő 30-40 percben ebbe fogom beavatni a tisztelt nézőket és hallgatókat, és kezdjük is azzal, hogy mi is a célja a kriptográfia. Ahogy ezt korábban megtanultuk már, az információbiztonság alapvetően a bizalmasság, a sértetlenség és a rendelkezésre állás biztosításáról szól, azaz információnak ezt a három tulajdonságát kell biztosítani az információbiztonsági megoldások, illetve a védelmi intézkedések segítségével. A kriptográfia ezen belül két terület biztosítására alkalmas. Egyrészt segítségével a bizalmasságot, a confidentiality-t tudjuk a lehető legjobban megvalósítani, illetve és ez is talán kevésbé ismert, az integritást, a sértetlenséget is tudjuk a kriptográfia segítségével valahogy valamilyen módon megoldani, ahogy azt lehet majd látni ebben az előadásban. Alapvetően a célunk a kriptográfiával tehát az, hogy adatot rejtsünk, és ezen keresztül az információ kiszivárgását tudjuk megakadályozni, azaz tudjuk biztosítani a bizalmasságnak azt az elvét, miszerint ahhoz csak az férhessen hozzá, akire az tartozik, akinek erre jogosultsága van. Egy pár alapfogalmat nem árt tisztázni, mielőtt belemegyünk a részletekbe, hiszen a kriptográfiával foglalkozó művek is mindezeket az alapfogalmakat használják, és hát természetesen a fél évzáró ZH-ban is ezek gyakran előjöhetnek. Mik is ezek? Kezdjük a nyílt szöveggel, a clear text-tel. Ez maga az az adat, amit szeretnénk közölni a másik oldalon levő olvasóval, azaz ez az a bármilyen file, bármilyen hang, videó, vagy éppen bármilyen digitális adat, vagy éppen nem digitális adat, hiszen ugye az adatokat alapvetően ősidők óta papíron tároljuk. Tehát ez az az üzenet, amit szeretnénk átjutatni a másik oldalnak úgy, hogy lehetőleg azt az illetéktelen személy ne tudja elolvasni, ne jutasson hozzá. Ez tehát a titkosítatlan információ. A titkos szöveg, azaz a ciphertext, ez a titkosított információ, ez maga az a külső szemlélő, jogosulatlan számára nem olvasható, értelmetlen információ, amit a titkosítási algoritmusok segítségével hoztunk létre, azaz, hogyha ezt elkapja adott esetben egy illetéktelen felhasználó, akkor jó eséllyel, hogyha ügyesen csináltuk meg a kriptográfiát, akkor nem fogja tudni elolvasni, nem fog hozzá tudni az adat mögött levő információhoz, hiszen, mint tudjuk, az információ hatalom, azaz ennyivel is csökkentjük a hatalmát, ennyivel kevesebb információt adunk át neki. A következő alapfogalom a kulcs. A kulcs az az információ, melynek segítségével a titkosítási műveletek elvégezhetők, azaz egy olyan cserélhető, egy olyan könnyen kiváltható eleme a teljes kriptográfia eljárásnak, melyről tulajdonképpen azt mondhatjuk, hogy ez az egyetlen egy olyan dolog, amit titokban kell tartanunk a titkosítás során. Nyilván a nyílt szöveget is, hiszen ezt nem szeretnénk megtudni, de míg a titkosított szöveg, vagy a következőkben kifejtendő algoritmus ismert lehet, ismerté válhat a támadó számára is, a kulcsot alapvetően titokban kell tartanunk. Alapvetően mondom ezt, hiszen, mint ahogy látni fogjuk, vannak olyan esetek, amikor a kulcs is adott esetben nyilvánosságra kerülhet. Lényeg az, hogy ez a cserélhető elem az algoritmusban, majd a következő fogalmunk. Az algoritmus az az eljárás, melynek segítségével a nyílt szövegből, azaz az átküldendő és mindenki számára olvasható információból a titkos szöveget, azaz az értelmetlen, külső fél számára értelmetlen szöveget előállítjuk, a konverziót elvégezzük. Az algoritmus jellemzően valamilyen bonyolult matematikai eljárásnak az eredményeképpen létrejövő végeredmény, most hát ez ugye a titkos szöveg, tehát az algoritmus az a bonyolult matematikai eljárás, amit arra használunk, hogy az értelmetlen végeredmény a titkos szöveg létrejöhessen. Az algoritmushoz minden esetben kell egy kulcs, azaz, míg az algoritmus nem változik,
ez akár szabványos is lehet, fölmehetünk mondjuk egy megfelelő weboldalra, és elolvashatjuk, hogy hogyan kell az algoritmust elvégezni. A kulcsot ugye nem adjuk mellé, tudjuk, hogy hogyan lehet a kulcsot létrehozni, ám minden egyes titkosítási eljárásban a kulcs adott esetben más is lehet. Tehát, hogyha a kulcsot cseréljük, akkor az algoritmus puszta ismeretével nem fogunk hozzájutni a nyílt szöveghez, ha a titkos szöveg rendelkezésünkre áll. Vizualizálva ez a következőképpen néz ki. Adott egy nem biztonságos csatornánk, amit hívhatunk internetnek, de miután említettem, hogy a kriptográfia egyidős az államiság történetével, a nem biztonságos csatorna lehet mondjuk egy mező, aminek a közepén ott állnak a hadseregek, és hogyha mondjuk a kémünket, akit átküldünk A pontból B pontba, szeretnénk megóvni valahogyan, valamilyen módon, akkor nyilván ki kell kerülnünk azt, hogy a hadsereg elkapja őt, vagy hogyha a hadsereg el is kapja, akkor hozzájusson az üzenethez, tehát ez lehet a nem biztonságos csatorna gyakorlatilag bármi. És ha egy kicsit a történelmet végig tekintjük, akár csak az elmúlt időszakban, akkor azt lehet látni, hogy nem biztonságos csatorna voltak éppen minden. Hiszen az államok, és itt különösen a nagyhatalmakra kell gondolni, és itt is elsősorban az angol szász nagyhatalmakra, az öt szem országára, az Egyesült Államokra, Nagy-Britanniára, Kanadára, Ausztráliára és Új-Zélandra. Gyakorlatilag a hidegháború kezdetétől kezdve kiépítették azokat a megfigyelési eszközöket, melyek segítségével a teljes elektromágneses spektrum megfigyelésére képesek voltak. Tehát a telefonvonalaktól kezdve a műhold átvitelen át, igen, egészen az internetig, képesek voltak megoldani azt, hogy bármilyen üzenet, amit ezen a csatornán átküldünk, ehhez ők hozzá tudjanak jutni. Az elmúlt időszakban a kínai gyártók, távközlési gyártókkal kapcsolatos viták is alapvetően ehhez voltak részben visszavezethetők, hogyha bejön a már ismert kockázatok mellé, az öt szem országa mellé, még egy olyan ország, amelyik képes gyakorlatilag a teljes elektromágneses spektrumot megfigyelni, azaz a nem biztonságos csatornák köre, meg nem biztonságos csatornákat megfigyelők köre kiterjed egy újabb országgal, hát ez nyilvánvalóan nem feltétlenül érdekel a jelenleg információs monopóliummal rendelkező országok számára. Ettől függetlenül mi, akik nem tudjuk a teljes elektromágneses spektrumot ellenőrizni, valamilyen módon meg kell, hogy bizonyosodjunk arról, hogy dacára annak, hogy tudjuk, hogy ezeket a csatornákat megfigyelik, mégis képesek vagyunk az üzenetünket, az adatunkat és az emögött levő információt úgy eljuttatni A pontból B pontba, hogy ha meg is figyelik ezt, és hozzá is jutnak ezek az információkhoz, maga az információ nem kerül a megfigyelőknek a tudomására. Ennek megfelelően, mint ahogy látjuk, Alice, azaz az A pont, és ez a kriptográfiában Alice-szal, Bobbal és Eve-vel, a támadóval gyakran lehet találkozni a szakirodalomban. Tehát Alice, azaz az A pont, a nyílt szövegű forrásból valamilyen kriptográfiai algoritmus segítségével létrehoz egy ciphertextet, ez ugye a C betű benne, az M betűből, a message-ből, az üzenetből, majd ezt a C-t, ezt a titkosított üzenetet küldi át egy nem biztonságos csatornát, amihez a támadó Eve, azaz az evil, a gonosz hozzá is férhet. A másik oldalon Bob, azaz a B pont, az általa is ismert dekódoló algoritmussal, a Decrypt nevű függvény segítségével tudja ebből a C-ből, az a titkosított üzenetből visszaállítani az eredeti üzenet, és ebből olvashatja el a nyílt szöveget, tehát így tudjuk megvalósítani a biztonságos üzenetküldést A és B pont között. Mint említettem, alapvetően a kulcs ebben az egész történetben az, amit titokban kell tartani, de ez sem feltétlenül teljes mértékben igaz. Igen, a kriptográfia évezredei alatt alapvetően úgy működött a dolog, hogyha én letitkosítok valamit, akkor ahhoz, hogy a másik oldal ezt képes legyen feloldani, ahhoz szüksége lesz arra a kulcsra, amivel én a titkosítást elvégeztem, azaz gyakorlatilag egy lakat analógiát tudnék mondani. Gyakorlatilag a lakatot, hogyha egyszer bezártam egy kulcssal, akkor csak és kizárólag ugyanaz a kulcs tudja kinyitni, és így tudok hozzájutni a lakat mögött levő értékhez. A kriptográfiában ezt nevezik szimmetrikus kulcsú titkosításnak. Ebben az esetben a titkosításra és a feloldásra, a dekriptálásra használt kulcsok ugyanazok. Ezeket alapvetően még mindig nagyon gyakran használjuk, hiszen egy olyan kriptográfiai eljárásról van szó, mely hihetetlenül gyors, maguk a kulcsméretek is egyébként sokkal kisebbek, mint a másik esetben, amiről mindjárt beszélni fogok. Tehát ez szintén egy nagyon-nagyon gyakori megoldás, ám vannak olyan problémái, miszerint
ha mondjuk én több emberrel szeretnék kommunikálni, akkor a több emberhez mindenkihez el kéne juttatnom ugyanazt a kulcsot, amivel a kódolást elvégeztem, ez pedig nyilvánvalóan egy nehezen megoldható probléma. Erre találták ki a 70-es években az úgynevezett aszimmetrikus titkosítást, aminek az esetében a titkosításhoz, illetve a feloldáshoz használatos kulcsok nem ugyanazok. Azaz, hogyha az én tulajdonomban van egy olyan kulcs, amit nevezzünk titkos kulcsnak, hogyha ezzel a titkos kulccsal titkosítok be valamit, és elküldöm a másik félnek, akkor ő egy internetről szabadon letölthető másik kulccsal, az úgynevezett nyilvános kulccsal tudja feloldani ugyanezt az üzenetet. Nyilván ennek semmi értelme nem lenne, hiszen hogyha én a titkos kulcsommal titkosítok be valamit, és bárki hozzáférhet a nyilvános kulcsomhoz, akkor nyilvánvalóan a világon mindenki el tudja olvasni az üzenetemet, hiszen az interneten elérhető ez a nyilvános kulcs. Tehát ezt úgy szokták megoldani, hogyha én szeretnék küldeni valakinek egy üzenetet, és csak azt szeretném, hogy a címzett legyen tisztában azzal, hogy én mit küldtem, akkor letöltöm az ő nyilvános kulcsát, a nyilvános kulccsal kódolom be az üzenetet, elküldöm a címzettnek, amit ő csak a titkos kulcsának a segítségével fog tudni feloldani. Ennek megfelelően, miután a titkos kulcs csak és kizárólag nála van meg, a címzettnél van meg, más nem fog tudni hozzáférni ehhez az algoritmushoz. Ez az algoritmus egyébként, az aszimmetrikus kulcsú titkosítás egyébként annyiban különbözik a szimmetrikus kulcsú titkosítástól, hogy általában lassabb és bonyolult matematikai algoritmusok, illetve nagyobb kulcsméretek szükségesek ahhoz, hogy ezt a matematikai műveletet el lehessen végezni. Na de, hogy is néz ki a jó titkosítás? Ezt egészen a 19. századig tudjuk visszavezetni, amikor az August Kerckhoff holland kriptográfus írta le azt az alapelvet, hogy a titkosítási rendszer megbízhatósága nem alapulhat az algoritmus titokban tartásán, csak a kulcsok titkosságán. Ez azért egy nagyon fontos állítás, mert a korábbi évezredekben alapvetően megpróbálták teljes mértékben titokban tartani magát az algoritmust is. Ezzel viszont előjött az a probléma, amit mind Shannon, mind pedig Schneier megfogalmazott. Ugye Claude Shannon azt mondta, hogy az ellenség ismeri a rendszert, Bruce Schneier pedig azt mondta, hogy a titkosítási rendszerben azt kell titokban tartani, amit a legkönnyebben tudunk cserélni, ha ismertté válik, illetve még azt is mondta, hogy mindenki tud olyan titkosítási rendszert tervezni, amit saját maga nem tud feltörni. Tehát a probléma abból ered, hogy az államok alapvetően az algoritmust is titokban tartották, éppen ezért nagyon gyakran, gyakorlatilag háborúk elvesztését okozta az a kihívás, hogy nagyon jó matematikusok terveztek olyan nagyon jó matematikai eljárásokat, melyekkel nagyon jó titkosítási rendszert lehetett létrehozni. Csak éppen az volt a probléma, hogy voltak benne hibák, és ezt a másik oldalon levők, akik adott esetben még picivel jobb matematikusokkal rendelkeztek, és picivel több erőforrását rendelkezésükre a kódok megtörésére, hát ezt észrevették. Az első világháborúban bukott ki a legjobban egyébként az, hogy milyen fontos a kriptográfiát komolyan csinálni, hiszen az első világháborúban ugye az Egyesült Államok hadba lépésének az egyik fő oka, legalábbis mondva csinált oka, az úgynevezett Zimmermann táviratnak a feloldása volt, melyben Németország Mexikó beavatkozását kéri a saját oldalán a világháború menetében, is kérik, hogy támadják meg az Egyesült Államokat. Itt ugye egy kriptográfiai gyengeséget sikerült feloldani, de mondhatnám a második világháborút is, amikor az Enigma nevű titkosítási rendszerben levő hibára sikerült rájönni lengyel származású matematikusoknak először, majd utána a híres Bletchley Parkban a brit kriptográfiai szakemberek, így például Alan Turing is részt vett ugye ebben a feloldásban, ebben a dekódolásban, segített abban, hogy a németek a háború végéig ne igazán tudják azt, hogy az üzeneteiket egyébként ismerik és képesek feloldani. Tehát az az elv, mi szerint én csinálok titokban egy algoritmust, és ezt majd csak én ismerem, ez biztos, hogy meg fog dőlni, hiszen az államok azon dolgoznak, hogy ezeket az algoritmusokat megszerezzék, feloldják, megtalálják benne a hiányosságokat, és nyilvánvalóan én nem fogok tudni arról, hogy feltörték a titkosításomat nagyon-nagyon sokáig, amikor pedig a tudomásomra jut, akkor ez már egyébként is mindegy. Ezt az elvet nevezik egyébként Security by Obscurity-nak. A Security by Obscurity azt jelenti, hogy a biztonságot a
titoktartással, a ködösítéssel próbálom megoldani. Hát a helyzet az az, hogy ez a gyakorlatban nem annyira szokott működni, ugyanis a titkos intézkedéseim általában így, úgy, amúgy, de valahogy úgy is ki fognak majd kerülni. Ez különösen igaz az internet világában, ahol hihetetlen mennyiségű adatot szivárogtatunk ki az internetre, úgyis nagyon sokszor, hogy erről nem is feltétlenül tudunk. Ugye, mint említettem, már a régi rómaiak is használták a kriptográfiát, sőt, már előttük is mondhatnám azt, hogy maga az írás megjelenése, amellett, hogy nagyon jól lehetett adminisztrációra használni, de miután kevesen tudtak olvasni, már magában hordozta a titkosításnak a lehetőségét, hiszen kevesek számára ismert információt, illetve kevesek által ismert módon tárolták le az információt, de hogyha a legklasszikusabb megoldások irányába megyek, akkor talán az első és legismertebb titkosítási eljárás, ez a Cézár titkosítás, ahol a betűhelyettesítést lehet példaképpen hozni, tehát megvolt az az elv, az a kulcs, ami alapján egy üzenetben behelyettesítették a betűket, így aki tudta, hogy például az A betű helyett mondjuk egy D betűt fognak írni, mert hogy az a kulcs, hogy hárommal eltolom az ABC-ben a betűket, azt tudta, hogy ha egy D betűt lát, akkor igazából az ABC-ben csak hárommal vissza kell ugrani, és az valójában egy A betűt jelent. Az 1600-as évekig jellemzően egyébként a betűhelyettesítés, illetve mellett a kódszavak, a titkosírásjelek jelentek meg, ezek mind-mind triviálisan feltölthetők a mai megoldásokkal, például azért, mert az úgynevezett gyakoriság alapú támadás használatával ki lehet következtetni, hogy adott nyelvben mik a leggyakrabban használt betűk, és ha tudjuk, hogy a leggyakrabban használt betű például az E betű, és megnézzük, hogy melyik betűk jelennek meg egy üzenetben a legtöbbször, és hogyha mondjuk az a C betű, akkor tudni fogjuk, hogy a titkosító az E betű helyett egy C betűt tett, tehát a C betűket mindenhol át kell írnunk E betűre. Erre lehet nagyon szép példát látni az egyik legklasszikusabb Sherlock Holmes regényben, a Canterbury kutyában is. Blaise de Vigenère 1523 és 1596 között élt, volt az, aki egészen új dolgot hozott be a kriptográfiába, a Vigenère-féle titkosítást. Ebben az a különlegesség, hogy a nyílt szöveg is része magának a kulcsnak, 200 évig nem tudták feltörni, annyira jól sikerült, és ezt a titkosítást amúgy a kereskedelemben kezdték el használni. Nézzük meg, a 16. századról beszélünk, amikor kialakult Európában a kereskedelem, a bankrendszer, amelyek nagyban igényelték a titkosításnak az egyel fejlettebb megoldását. Ott volt egyébként egy nagyon nagy ugrás, a Vigenère-féle titkosítás. Hozzáteszem, hogy az arab világ és az arab matematikusok ugye a 11-12. Századtól kezdve egészen sikeresen tudták már feltörni ezeket a helyettesítéses, illetve kódszavas töréseket, tehát nem kellett hozzá komolyan számítógép ahhoz, hogy ezt meg lehessen tenni, hát ezt Európában is felfedezték, és éppen ezért használták nagyon sokan és nagyon sokszor a Vigenère és az utána következő titkosításokat. Ezek egyébként a 20. századig rengeteget fejlődtek, háborúból rengeteg volt, a háború kívánta a különböző titkosítási megoldásoknak a használatát, és hát mindannyian tudjuk, az 1914 és 18 közötti első világháború hozott egy hatalmas áttörést a hadászatban. Például ekkor jelentek meg a rádiótávközlési megoldások ahhoz, hogy híreket, információkat tudjanak a frontvonalról és a frontvonalra eljuttatni. Ennek megfelelően a titkosítási megoldások is hatalmas nagyot ugrottak, főleg egyébként a világháború után, amikor belátták, hogy mekkora fontossága van ezeknek a rádióüzeneteknek a titkosításának, és maga az enigma, amit már említettem korábban is, 1920-as évek legelején jelent meg polgári használatú megoldásként, amit utána a német hadvezetés felfedezett és épített be a 30-as évek végétől a saját hadászati információi titkosításába. Ahhoz, hogy ezeket meg lehessen fejteni, viszont kellettek már a hagyományos kézi matematikai számításokon túl a gépesített számítások, azaz konkrétan a számítógépek, tehát a számítógépek megjelenését és elterjedését is voltak éppen annak köszönhetjük, hogy a korban használatos kriptográfiai megoldások az ember számára már megfejtetetlenek voltak, viszont a számítógép ezeket a hát úgy mondja, mechanikus számítási eljárásokat sokkal gyorsabban és sokkal nagyobb számosságban tudta elvégezni, mint a matematikusok. Már említett Bletchley Parkban például épült fel az első olyan számítógép, amit már klasszikus számítógépnek nevezhetünk, és
fő célja egyébként a titkosítás feloldása, megfejtése volt. A polgári használatban elterjedtek a számítógépek, elterjedtek a szoftverek, elterjedt az elektronikus információ átadása, tehát elterjedtek a titkosítások is. A polgári használatú titkosítás első szabványai az Egyesült Államokban jelentek meg a 70-es években. Ugye az aszimmetrikus kulcsú titkosításnál is említettem már ezt, de az első szabványos titkosítás, ez úgynevezett DASH algoritmus volt, a Data Encryption Standard, amit 1976-ban publikáltak ki szabványként. Ma már tudjuk, hogy mi volt az oka annak, hogy ebből szabványt csináltak. Hát az, hogy a DASH szabvány létrehozásánál abban a bizottságban, ahol ezt leírták, ott volt az amerikai NSA, azaz a területért felelős titkosszolgálat sok-sok képviselője, meg sok-sok matematikus, akik egyébként titokban dolgoztak az NSA-nek, és hát ezeknek a matematikusoknak a közös működésével sikerült egy olyan szabványt létrehozni, amiben már akkor el volt rejtve egy olyan kis hiba, amire aztán évtizedekig nem jöttek rá, hogy valójában ott van. Tehát azok, akik a polgári használatban elkezdték a DASH szabványt használni, nem tudhatták, hogy a kezdetektől kezdve az amerikai titkosszolgálat képes volt az ő üzenetéket dekódolni, feltörni. Hogy mennyire sokáig tartott, valójában csak bő 10 évvel később, a 80-es évek második felében kezdték el kívülálló matematikusok sejteni, hogy van valamilyen hiba ebben a DASH algoritmusban, és csak a 90-es évek közepén vált lehetővé az, hogy ezt föl is törjék. Említést tettem még a nyílt kulcsú titkosításról, és ezt Diffie és Hellman publikálta először, de a legnépszerűbb és legeltejebb algoritmust RSA-nak nevezik. A Rivest, Shamir és Edelman amerikai, illetve egy darab izraeli matematikus után, ők voltak azok, akik a Diffie-Hellman elvek alapján először publikálták azt a titkosítási eljárást, mely a titkos kulcs és a nyílt kulcs együttes együttműködésével történő titkosítást használja föl, és tette lehetővé azt, hogy ezeket együttesen tudják használni. 1991-ben Phil Zimmermann publikálta a PGP, azaz a Pretty Good Privacy nevű megoldást, ami tulajdonképpen egy szoftver, ami az akkor ismert, és egyébként azóta is fejlettebb módon használt kriptográfiai algoritmusokat kezdte el, illetve építette be egy olyan szoftverbe, melyet Phil Zimmermann az interneten keresztül nyilvánosságra hozott volna, ha az akkori amerikai szabályok nem tették volna lehetetlenné az ilyen kriptográfiai eljárásoknak az exportját, volt egy exporttilalom. És ez a Phil Zimmermann féle PGP volt az első példa arra, hogy az internet milyen módon tudja lebontani azokat az állami korlátokat a polgári szabadsági jogok érdekében, melyekkel gyakorlatilag nap mint nap találkozhatunk. Phil Zimmermann ugyanis úgy döntött, hogy miután az interneten nem publikálhatja a szoftvert, hiszen akkor a világon bárhonnan le lehetne tölteni, kinyomtatta a forráskódot, és ezt a forráskódot vitték el Európába és a világ többi részében, majd szkennelték be, és állították elő a PGP kódját, ami utána elérhetővé vált az Egyesült Államokon kívül, de így sikerült az exporttilalmat feloldani. 1994-ben publikálta már említett Bruce Schneier az RC5 nevű lenyomat algoritmust, hogy ez micsoda, ezt kicsit később leírjuk, illetve 2000-ben jelent meg a Reindl algoritmus, melyet ma használunk a szimmetrikus kulcsú algoritmusok standardjeként, az AES nevű titkosításként, tehát az Advanced Encryption Standard, azaz a fejlett titkosítási szabvány nevet viseli, és praktikusan a hétköznapokban ma ez az AES nevű titkosítás, szimmetrikus kulcsú titkosítási eljárás az, ami leggyakrabban használatos. A titkosításban tehát a célunk az az, hogy a tárolt vagy átvitt információt elrejtsük, és itt a hangsúly azon van, hogy nem csak az átvitelen, hanem ugye a tárolásban is próbálunk adatot rejteni. Ne felejtsük el, hogy a számítógépünkön, telefonunkon is, hát ott van az információ adat formájában, és ezt is rejtenünk kell időnként valahogy valamilyen módon. A legtöbb modern operációs rendszer ellátott okostelefon már eleve titkosított módon tárolja az információt a telefonunkon. A legtöbb operációs rendszerben lehetőség van egy kattintással betitkosítani a merevlemezünket, de ne felejtsük el, hogy adatokat tárolunk hordozható eszközökön és pendrive-okon, SD kártyákon, ezeknél is van lehetőségünk az adatok titkosítására. Tip egyébként a VeraCrypt nevű alkalmazás, az a nyílt forráskódú leggyakrabban használt
megoldás, melyel egyszerűen tudjuk az elektronikus adatainkat elrejteni. Alapvetően a titkosítást kétféleképpen szokták megoldani. Az egyik a blokkos titkosítás. Ebben az esetben veszük a digitális adatot, a nullákat és az egyeket, kiválasztunk ebből például 64 darabot, és ilyen blokkonként titkosítunk. A másik ilyen tipikus eljárás az úgynevezett folyam vagy stream nevű titkosítás, amikor bitenként valamilyen elv alapján valósítjuk meg, változtatjuk, vagy éppen nem változtatjuk meg az adott bitet. Leggyakrabban egyébként ezeknek valamilyen mixét, valamilyen keverékét szokták használni. Itt található meg egyébként az egyetlen olyan dolog, amit biztosra vehetünk az információbiztonságban, ez pedig az, hogy tudunk biztosan olyan kulcsot generálni, amivel biztosan feltörhetetlen adathalmaz tudunk, feltörhetetlen titkosítást tudunk létrehozni. Ezt nevezik one-time padnek. Ez a one-time pad, ez elvileg sem törhető kriptográfiai megoldást jelent. Gyakorlatilag ez azt jelenti, hogy a kulcs mérete megegyezik a nyílt szöveg méretével, és bitenként állítjuk elő a titkosított szöveget. Nyilvánvalóan ez a gyakorlati rendben kivitelezhetetlen, hiszen azt jelenteni, hogyha mondjuk egy 1 gigabájtos adatot szeretnénk eltitkosítani 100%-ig biztonságosan, akkor egy 1 gigabájtos kulcsot kéne hozzá előállítani, hát ez nem lenne túlságosan hatékony. Ettől függetlenül a modern kriptográfiai algoritmusokkal közel biztosak lehetünk abban, hogy az adatokhoz nem fognak hozzáférni, kivéve nyilván, hogyha nem rejtőznek benne olyan kis trükkök, mint amit a Dash-ben is láthattunk. Apropó kis trükkök, Svájcban létezik egy cég, nagyon régóta Crypto AG-nak nevezik, és rengeteg állam és rengeteg hadsereg vásárolt tőlük olyan megoldást, melyekkel a kriptográfiát meg tudták valósítani. Éppen az elmúlt hónapokban derült ki az, hogy a Crypto AG valójában a világháború után megvásárlásra került a CIA által, tehát tulajdonképpen ezt is az amerikai titkosszolgálat futtatta. És hát voltak olyan titkosító megoldásokban, amiben hogy nem egészen véletlenül kerültek olyan kis hibák, melyek az amerikaiak számára könnyebben törhetővé tették a így bekódolt információkat. Na de nézzük meg ezt ábrán is. Így néz ki ugye a blokk titkosítóban, mint látszódik, itt ugye a blokkokat állítjuk elő, a folyam titkosítóban pedig ténylegesen bitenként történik maga a titkosítás. Példa, ugye a helyettesítéses titkosításra már mondtam egy példát, ez az ugye az egyik alaptípus, úgy a titkosból mondjuk egy zozlötödő nevezetű karakterkód keletkezik, egyszerűen azzal, hogy eltolom néhány karakterrel az ABC-t. Még a keverésesnél pedig a titkosból lesz mondjuk egy OTSKIT nevű karaktersorozat, ebben az esetben nem változtatom meg a karaktereket, egyszerűen csak a sorrendjüket keverem. Tehát tipikusan ugye a blokk folyamtitkosító, helyettesítéses, keveréses, minden modern algoritmus valójában valahogy valamilyen szinten ezeknek a mixét, ezeknek a keverékét használja fel. Említést tettem már a kulcsétosztás problémájáról is, hogyan lehet ezt megoldani. Hát a kulcsétosztás problémája újra azt jelenti, hogy van egy szimmetrikus kulcsú titkosításom, ebben én titkosítok egy kulcsot, és ugyanazt a kulcsot kéne valahogy eljuttatnom a másik oldalra. Hát, hogyha a másik oldalon vannak 30 ezen, akkor nyilván nem fogom tudni ezt megvalósítani, sehogy sem, hiszen biztonságos csatornán keresztül kellene eljutatnom ezt a titkos kulcsot, és hát mindenki ezt futárt kiküldeni, ez nyilván macerás lenne. Erre lehet az egy nagyon jó megoldás, hogyha a pusztán titkos kulcsú, az a szimmetrikus kulcsú titkosítás mellett bevetem a nyílt kulcsú titkosítást is, hiszen, és akkor mondok egy olyan példát, amit végig is vezetek itt, például a weboldalaknak a weboldalakkal való titkos üzenetküldés, hogyan működik ez. Ugye sokszor emlegettük az információbiztonsági alapismeretek kurzuson, hogy például olyan weboldalakkal kommunikáljunk csak, melyek SSL kapcsolatot, HTTPS kapcsolatot építenek fel, magyarul a böngészőben ott van a kis kulcs, vagy a kis lakat, és ez mutatja, hogy titkosított adatkapcsolat van, tehát például banki információkat csak akkor küldjünk ki egy weboldal felé, hogyha ezt a kis lakatot vagy kulcsot látjuk a böngészőben. Na igen, ám, de mit is jelent a kis lakat a gyakorlatban? Ez azt jelenti, hogy én az általam küldendő információt, például bankkártya adatot, titkosított formában szeretném elküldeni a weboldal felé, de úgy, hogy ezt csak is kizárólag ő tudja. Viszont ehhez először
meg kell kapnom titkosított formában azt a kulcsot a webszervertől, amivel én a titkosítást el tudom küldeni neki. Azaz, hogyha a titkos kulcs cseréje, ez úgy néz ki, a szimmetrikus kulcsú titkosításhoz szükséges titkos kulcs cseréje úgy néz ki, hogy én a weboldaltól letöltöm az ő nyilvános kulcsát, a nyilvános kulcssal betitkosítom a szimmetrikus kulcsban használandó titkosító kulcsot, elküldöm ezt a webszervernek, aki a saját titkos kulcsával kibontja az általam küldött szimmetrikus kulcsú titkosításhoz használatos titkos kulcsot, akkor megoldottam azt a problémát, hogy mind a kettőnknek meglegyen a szimmetrikus kulcsú titkosításhoz szükséges titkos kulcs, az aszimmetrikus kulcsú titkosítás előnyeit felhasználva. Ez tehát egy nagyon-nagyon előnyös és a kulcsétosztás problémája szempontjából igencsak jó megoldás. Éppen ezért a leggyakrabban ennek a két megoldásnak, az aszimmetrikus és a szimmetrikus kulcsú titkosításnak az elegyét szokták jellemzően használni a széles körben használatos, tehát több kliens bevonó titkosítás megvalósításához. Itt lehet egyébként a nyílt kulcsú titkosításnak az algoritmusát látni a képen. Ugye nem biztonságos csatornánk adott, praktikusan nyílt forrású szövegből úgy tudok titkosított kódot generálni, hogy Bob nyilvános kulcsát a nem biztonságos csatornán keresztül letöltöm, és ezzel hajtom végre a kódolás folyamatát, melyet utána Bob a saját titkos kulcsával fog majd tudni dekódolni, ezzel pedig a támadó nem fog tudni hozzájutni az értékes adathoz, és emögött az értékes információhoz. Úgyhogy ez a gyakorlati megvalósítása az SSL-nek, illetve a HTTPS-nek, a HTTP, ugye HTTP, Secure HTTP, biztonságos HTTP, és valójában az SSL nevű titkosítási algoritmus van mögötte. Az a véletlen kulcs pedig, amit a kliens és a szerver közötti kommunikációhoz használunk, ezt nevezik session key-nek. Na igen ám, de hogy nem csak erre használatos az aszimmetrikus kulcs, hanem tudunk egy másik nagyon jó tulajdonságot is hozzá tenni. Az óra elején azt mondtam, hogy ha én a saját titkos kulcsommal titkosítanék valamit, és azt kiküldeném valahova, akkor bárki az én nyilvános kulcsommal ezt tudni, dekódolni tudna, hát mi értelme van ennek. Nyilvánvalóan kriptográfiai értelemben az, hogyha titkosításra használnám, nem lenne sok. Viszont innentől kezdve, hogy én is valamit a saját titkos kulcsommal titkosítok, amit csak és kizárólag nekem van meg, és ezt publikálom valahogy, innentől kezdve bárki, aki az én nyilvános kulcsommal dekódolni tudja az általam küldött üzenetet, az biztos lehet benne, hogy én voltam az üzenet küldője, hiszen én és csak is én lehetek képes arra, hogy ezt a kódolást a saját titkos kulcsommal megtegyem. Ennek megfelelően a forrás hitelesítése, azaz az integritás, sértetlenség biztosítása érdekében az aszimmetrikus kulcsú titkosítás megint csak egy hihetetlenül nagy előnyt tud jelenteni az ezt felhasználóknak. Itt lehet látni a képen, hogy hogy néz ki maga az egész folyamat, aláíró Alice, aki a saját titkos kulcsával kódolja az eredeti üzenetet, ezt elküldi Bobnak, Bob, ha mindenki számára rendelkezésre álló nyilvános kulcssal dekódolja az üzenetet, és hogyha az üzenet sértetlen, az üzenet nem változott meg, akkor biztos lehet benne, hogy az aláíró Alice volt. Picit vegyük át a különböző titkosítási eljárásokat, ugye rengeteg van forgalomban, viszont a gyakorlatban ennél kevesebbet használunk. A szimmetrikus kulcsú titkosítások közül a DASH szabványt már említettem, ez nagyon régen kiment a divatból, nagyon régen nem használjuk. A 90-es években próbálták még valamennyire megjavítani a benne levő hibát, ezért a double és a triple DASH nevű algoritmusokat használták, ami gyakorlatilag DASH kétszer, illetve DASH háromszor. Majd utána bejöttek olyan algoritmusok, mint az IDEA, illetve az RC5, és rosszul mondtam, az RC5 az nem egy lenyomott algoritmus, hanem egy szimmetrikus kulcsú algoritmus, tehát függetlenül érdemes róla megemlékezni. Viszont amit a leggyakrabban használunk a mai napig, ez a Rhinedale algoritmus, amely AES Advanced Encryption Standard néven fut jelen pillanatban. A kulcsméretük pedig valahol olyan 100 és 200 bit hosszúságban
szoktak elterjedni. A jelenlegi ajánlások alapján a AES algoritmust azt 256 bit hosszal és méretben ajánlatos használni, tehát egy 256 bit hosszú kulcs az, amit célszerű a titkosításhoz felhasználni. A nyílt kulcsú algoritmusoknál az RSA a legismertebb, de egyre inkább használják az elliptikus görbék, vagy más téven ECC nevezetű algoritmust is, illetve a Diffie-Hellman és az Elgamal algoritmussal is lehet találkozni. Itt a kulcsméretek egy nagyságrenddel nagyobbak, mint korábban, tehát hogy az RSA-nál a boldog békeidőkben 1024 bites kulcsot használtunk, ez ma már valahol olyan 3072-7680 bit méretben célszerű. Az elliptikus görbék azért egy jó algoritmus, mert a kulcsmérete az összemérhető egyébként az OS-sel, tehát lehet csökkenteni a kulcsméretet, könnyebb a kezelése. És akkor itt vannak ezek a bizonyos hashek, azaz lenyomatok, hogy ezek mik, erről kicsit később fogok majd beszélni. Itt a legismertebb algoritmus az SHA, amerikai kiejtéssel SHA algoritmus. Itt gyakorlatilag a 256 bites lenyomatok azok, amik a leggyakrabban használatosak. A korábban elterjedt az MD5, illetve az SHA-1 algoritmus is, ezek azonban ma már gyengének minősülnek, használatuk egyáltalán nem ajánlott. A csatolt ábrán lehet látni amúgy, hogy milyen kulcsméretek, illetve milyen algoritmusok használatosak manapság. Jelen pillanatban tipikusan AES algoritmust használunk, 192, de inkább 256 bittel, és az SHA-224, illetve az SHA-512 algoritmusok az ajánlottak a lenyomatolásra. Na de hogyan tudunk törni? Törni, hát sokféleképpen tudunk. Ezt a tudományágat nevezik kriptoanalízisnek. A kriptoanalízisnek a feladata az, hogy a kriptográfiát a kulcsismerete nélkül tudják megfejteni. Ennek a legtriviálisabb megoldás az, hogyha minden lehetséges kulcsot kipróbálunk, ez a brute force nevű megoldás, nyerselővel történő megoldás. Sajnálatos módon azért nagy kulcsméreteknél erre nem feltétlenül lesz kellő mennyiségű időnk, ez nagyon sokáig tart, tehát ha csak a próbálgatással mennénk végig, ezzel nem feltétlenül érnénk célba, kivéve nyilván akkor, hogyha kiderül, hogy gyenge az algoritmus, és erre volt példa nem csak a DASH-nél, hanem a úgynevezett WEP nevű titkosításnál, a Wireless Equivalent Protocol nevű Wi-Fi szabványban használt titkosítási megoldásnál. Ott is gyenge volt az algoritmus, ott is lehetett brute force-olással megtalálni a kulcsokat, de erre nem feltétlenül lehet építeni. Elemzési módok hogyan történhetnek? Lehet megoldás az, hogy csak a titkos szöveg ismert, és ebből kell visszaállítanunk az ismert szöveget. Lehet az is, hogy ismert a nyílt szöveg és a titkos szöveg, ebben az esetben egyel könnyebb feladatunk van, illetve lehetséges az is, hogy tett szöveg és nyílt szöveget kipróbálhatunk, azaz van egy fekete dobozunk, ahol bedobálhatunk nyílt szövegeket, és az ott levő titkosított megoldásokkal tudjuk összevetni magát az eredményeket, és ebből próbálunk következtetni arra, hogy mi lehet a fekete dobozban. Az ismert a nyílt szöveg és a titkos szövegre például nagyon jó példa a már említett Enigma nevű titkosítónak a feloldása, hiszen ebben az esetben a kriptoanalízissel foglalkozó szakértők tudták, hogy valószínűleg a német főparancsnokság és a tengeralattjárók között a napi időjárás információk futkároznak össze-vissza titkosítva, tehát ebből tudtak következtetni arra, hogy mi lett a nyílt szöveg, és a titkos szöveget pedig nyilván képesek voltak lehallgatni, ez is nagyban hozzájárult az Enigma feltöréséhez. Régen tipikusan statisztikai alapon történt ez az elemzés, ugye a Cézár titkosítást már említettem a leggyakoribb betűk alapján működő megoldásokat, de a Visioné titkosítást is így sikerült feltörni. Másik megoldás, a Man in the Middle támadás, azaz, hogyha közbe tudok ékelődni a kliens és a szerver közé, és el tudom kapni az adatforgalmat, akkor hátha lesz majd egy olyan pillanat, amikor hozzájuthatok a kriptográfiában használt kulcsokhoz. A Wi-Fi-ről már beszéltem, de például rosszul megvalósított autentikációs, azaz belépési megoldások a weboldalakon is időnként elkövetik ezt a hibát, hogy engednek hozzáférni ahhoz a titokhoz, melynek segítségével meg tudom fejteni a bejutáshoz szükséges információt. Építhetünk még az úgynevezett születésnapi paradoxonra is. A születésnapi paradoxon a lenyomat algoritmusoknál használatos.
És most ebben ezen a ponton el is mondom, hogy mi a lenyomat. A lenyomatot nagyjából úgy képzeljük el, hogy van mondjuk egy tetszőleges méretű adathalmazunk, mondjuk van egy 1 gigabyte méretű hatalmas nagy fájlunk, és gyakorlatilag ezt szeretnénk betitkosítani. Ez nem túl hatékony, ugyanis, hogyha 1 gigabyte-ot szeretnénk betitkosítani, akkor abból ugyanúgy egy 1 gigabyte-os titkosított adat lenne, de hát hozzá kéne még tenni, adott esetben a titkosításhoz használt kulcsot, meg ezeket mozgatni, ez sem feltétlenül célszerű, legalábbis akkor nem célszerű, hogyha aszimmetrikus kulcsú titkosítást használunk, és például hitelességet szeretnénk ehhez hozzárendelni, vagy egyszerűen csak szeretnénk biztosítani azt, hogy az internetről letöltött fájlok, ezek nem sérültek meg. Ekkor sem nagyon van más megoldásunk, mint hogy valami hozzáadott információt adjunk arról, de Isten bizony én tettem föl ezt a fájlt nevű állításon kívül. Hát ilyenkor jönnek képbe a lenyomatok, mely lenyomat tulajdonképpen arról szól, hogyha van az 1 gigabyte méretű nagy fájlom, akkor abból valamilyen egyértelmű algoritmussal legyek képes létrehozni egy kisméretű adatfájlt. Mondjuk egy 512 bit méretű adatfájlt, mely arra szolgál, hogy ha én tudom az algoritmust, amivel ezt a lenyomatot létrehozták, ezt az 512 bitet létrehozták, akkor képes vagyok én is elvégezni ez a lenyomatolási algoritmust, képes vagyok összehasonlítani mondjuk a fájlt küldő által küldött lenyomatot a saját magam által végrehajtott lenyomattal, és hogyha ez a két lenyomat egyezik, akkor a fájl nem sérült. Viszont hogyha a fájlba valahol belenyúltak, akkor az a lenyomatolási algoritmus, amit én végzek el, ez nagyban különbözni fog attól, mint amit a küldő elküldött. A praktikus használata, van egy weboldalom, innen szeretnék letölteni egy telepítőfájlt. A telepítőfájl futásának az a különleges trükkje van, hogy ha fölteszem, akkor jogosultságot adok a számítógépemen a futásra. Tehát nagyon sok kiberbűnöző alapvetően azzal játszik, hogy ha valahogy föl tudja törni a legitim weboldalakat, ahonnan telepítő fájlokat lehet letölteni, és valahogy föl tud tenni egy olyan fájlt, amiből belenyúlt és egy kártékony kódot belehelyezett ebbe a telepítőbe, akkor miután én a weboldalban megbízom, és feltételezem azt, hogy a weboldalról letöltött fájlok, ezek legitim fájlok, legális fájlok, akkor az ebben elhelyezett kártékony kódot is legitim kódnak fogom venni, lefuttatom, telepítem a számítógépemen, a kiberbűnöző pedig nyert egy hozzáférést egy számítógéphez. Éppen ezért általában úgy szokták publikálni ezeket a fájlokat, hogy mellé teszik annak a telepítő fájlnak a lenyomatát is, tehát hogy észre lehessen venni, hogyha valaki belenyúlt magába a kódba, hogyha miután én letöltöttem a fájlt, akkor le tudjam futtatni ezt a lenyomatoló algoritmus, és össze tudjam hasonlítani az eredmény, ez megegyezik azzal, mint amit a szoftver írója, szoftvergyártója egyébként feltett a saját weboldalára. A lenyomat, tehát tulajdonképpen egy nagy fájlból keletkeztetett kicsi fájl, melynek az a tulajdonsága van, hogyha akár egy bitet is megváltoztatok a nagy fájlban, akkor nagyon-nagyon más lenyomatot fogok kapni, miközben a lenyomatból magából nem lehet visszaállítani az eredeti fájlt. Tehát körülbelül úgy kell elképzelni, mintha lenne egy kiló kenyerem, a kiló kenyérből letörnék egy pici részt a héjából, azt a pici részt vissza tudom tenni bármikor, és meg tudom nézni, hogy odailleszkedik-e, tehát egyértelműen hozzárendelhető a kenyérhez az a morzsadarab, viszont a morzsából, ha csak a morzsám van meg, nem fogom tudni legenerálni ugyanazt a kenyeret, illetve két kenyérből nem fogok tudni pontosan ugyanolyan méretű morzsát letörni. A születésnapi paradoxon egyébként pont erre az utolsóra próbál utalni, hát sajnálatos módon az élet nem ennyire egyszerű. Matematikailag kiszámolható, hogy elvileg létezik két olyan egymástól különböző fájl, melyből pontosan ugyanazt a lenyomatot tudom legenerálni, és azok az algoritmusok, melyek gyengének minősülnek, például az MD5 lenyomatoló algoritmus, pontosan azért buktak meg az elmúlt időszakban a kriptográfiai teszteken, mert a mai tudásunk és a mai számítógépes képességeinkkel már le tudunk generálni két teljesen más fájlt, amiből ugyanazt a lenyomatot tudjuk generálni. Márpedig például egy szerződésben nagyon-nagyon nem mindegy, hogy én tartozom 10.000 forinttal, vagy tartozom 100.000 forinttal. Tehát, hogyha meg tudom mondjuk a szerződést úgy módosítani, hogy a 10.000 forintos tartozás és a 100.000 forintos tartozásnak, ahhoz tartozó fájlnak ugyanaz a lenyomata, akkor hát később lehet vitatkozni, hogy melyik is volt a hiteles.
és akkor Schneiernek a állítását hoznám újra elő, amit már egyszer idéztem. Nyugodtan lehet arra gondolni, hogy mindenki tud olyan titkosítást készíteni, amit saját maga nem tud feltörni. És hát látjuk is ezt nagyon sokszor, hogy még a jól ismert algoritmusok, mondjuk az AES nevű algoritmushoz is, gyakran keletkeznek olyan implementációk, olyan szoftverkódok, melyeket a szoftver írója alapvetően elrontja, és olyan hibát kerülnek bele, melyekkel egyébként az algoritmus nem sérül, de az algoritmus végrehajtása gyenge és támadást lehet benne találni. Arról nem is beszélve, hogy számos olyan ember van, aki saját maga próbál meg tuti és nagyon hatásos és nagyon jó saját algoritmust készíteni, amit, és én is gyakran találkoztam ilyennel a saját praxisomban, amit ő maga nem tud feltörni, de rajta kívül egy képzett matematikus viszont már igen. Úgyhogy a javaslat az az, hogy lehetőleg azokat az algoritmusokat használjuk, melyeket mindenki használ a világon, jó eséllyel abban azért nincsenek olyan hibák, melyekkel vissza lehetne érni. Hol használunk titkosításokat, tárolt adatok titkosításáról már beszéltem, azonosításnál és hitelesítésnél minden esetben van valamilyen kriptográfia beépítve, hálózati kommunikációt mindig titkosítjuk, nem csak a weben, hanem a VPN-ek, a virtuális magánhálózatok is titkosított adatcsatornát használnak a biztonságos adatküldéshez, a számítógépünk és a céges hálózat között. A dokumentumok sértetlenségét tudjuk biztosítani, nagyon fontos, hogy az operációs rendszerek sértetlenségének a biztosítása is így megvalósítható, tehát nem lehet olyan alkalmazásokat telepíteni a gépekre, melyek nincsenek digitálisan aláírva, azaz nincsen valamilyen kriptográfiával biztosítva, hogy egyébként az megbízható forrásból jött. És hát nem utolsó sorban a kriptográfia az alapja a nyílt kulcsú infrastruktúrának, a public infrastructure-nek, PKI-nak, amit viszont sokkal jobban ismerünk elektronikus aláírásként. Az elektronikus aláírás az utolsó pont ebben az előadásban. Elektronikus aláírást elvileg bárhol használhatunk, hogy más ne mondjak, gyakorlatilag mindenki ingyen kérhet olyan kulcsokat a saját személyi igazolványára, amelyekkel elektronikus aláírást tud létrehozni, és mely elektronikus aláírással tudja hitelesíteni a digitális dokumentumokat, és ennek az érvényessége, ez ugyanolyan, mint hogyha kézzel írnék alá valamit, gyakorlatilag 2001 óta létezik elektronikus aláírásról szóló törvény, mely kimondja ezt, mégsem használjuk a gyakorlatban, vagy legalábbis nagyon-nagyon keveset, de azért vannak olyan helyek, ahol gond nélkül lehet elektronikus aláírással találkozni, itt a közigazgatásban csak nézzük meg a különböző körösztetett kiadványokat, nagyon sok helyen lehet elektronikus aláírással találkozni, földhivatali ügyintézésben, az ügyvédeknél, a közjegyzőknél is hihetetlen gyakori jog által előírt kötelezvény az elektronikus aláírás használata, de mit is jelent ez? Semmiképpen sem azt, hogy az elektronikus aláírás az, amikor a kézzel írt aláírásunkat beszkenneljük és rátesszük a papírra, tehát ez nem az, hanem a kriptográfia használata a mondjuk olyan típusú adatok, mint egy Word file hitelesítéséhez. Ennek az eljárás rendjéhez szükségünk van néhány dologra. Gyorsan felsorolva, az elektronikus aláírás úgy néz ki, hogy van egy dokumentumom, amit szeretnék aláírni, mondjuk a már említett Word file, ennek az aláírt dokumentumnak kell a lenyomatát felhasználnom, melyet az aláíró titkos kulcsával kell titkosítanom. Ez egy úgynevezett aláírást létrehozó eszközön lesz megtalálható, mely felhasználja az aláíró tanúsítványát, amiben van egy dekódoló nyilvános kulcs, melynek érvényessége egy visszavonási listán található, ami tartalmaz egy időbélyegzőt, mely egyébként a hitelesítés szolgáltatótól, illetve most már újabb nevén bizalmi szolgáltatótól szerezhető be. Na de hogy is néz ki? Tehát mi a lenyomat? Még egyszer olyan meghatározott hosszúság az elektronikus dokumentumhoz rendelt bitsorozat, melynek képzése során a használt eljárás a képzés időpontjában teljesíti a feltételeket. Egyrészt egyértelműen leszármaztatható az elektronikus dokumentumból, másrészt nem lehetséges az elektronikus dokumentum tartalmának meghatározása a lenyomatból, illetve nem lehetséges két különböző dokumentumból ugyanazt a lenyomatot létrehozni. Azaz képzeljük el ezt úgy, hogy itt van a dokumentumunk, amiből létrehozunk egy ilyen bitsorozatot. Következő lépés, hogy ezt titkosítanunk kell, titkos kulcsot már megbeszéltük, ez egy olyan kriptográfiai kulcs, amit csak és kizárólag az aláíró tudhat, csak és kizárólag az aláíró ismer, senki más, praktikusan ugye egy matematikai eljárás és a hozzátartozó szám. Ennek segítségével a lenyomatot titkosítom, és keletkezik egy másik lenyomat, a méretében hasonló lenyomat.
Ezt viszont valahogy biztonságosan kell tárolni, hiszen hogyha ez a titkos kulcs csak úgy heverne a számítógépemen, akkor hogyha a hacker bejut a gépre, akkor ezt meg tudja szerezni. Ennek megfelelően ezeket a kulcsokat jellemzően olyan hardware vagy szoftvereszközön szokták tárolni, mely megfelel bizonyos biztonsági elvárásoknak. Az operációs rendszerünkben is biztonságosan van tárolva ez a titkos kulcs, tehát nem csak úgy egy közönséges fájlban, tehát nehéz hozzáférni, különös jogosultságok kellenek. Viszont a személyi igazolványunk például egy intelligens kártyának minősül, olyan eljárásokkal, olyan szabványokkal kialakítva, melyből nem lehet kiszedni a titkos kulcsot, azaz biztosak lehetünk benne, hogy a titkos kulcs biztonságos körülmények között van tárolva. Amikor ez mégsem valósul meg, akkor komoly kellemetlenségek keletkeznek, például Észtországban néhány évvel ezelőtt kiderült, hogy a 2 millió embernek kiosztott intelligens kártya, azaz elektronikus személyigazolvány nem tudja 100%-ig biztonságosan tárolni az ott levő titkos kulcsot, és hát ki kellett cserélni sajnálatos módon a forgalomban levő személyigazolványokat, megoldás kellett találni erre a problémára. Ez nem volt egy egyszerű és olcsó megoldás. Tehát ezt a kulcsot, ezt egy biztonságos kártyán, intelligens kártyán biztonságos körülmények között kell tárolni. Mi a tanúsítvány? Ugye az, hogy én azt állítom magamról, hogy ez és ez vagyok, ez még viszonylag kevés, a való életben is, hogyha a rendőr megkérdezi tőlünk, hogy ki vagyunk, akkor az ember bármit mondhat, mindenképpen kell egy olyan hiteles nyilvántartás, ahol lehet ellenőrizni azt, hogy én valójában ez vagyok-e, ugye a személyi adat és lapcím nyilvántartás segít abban, hogyha én azt mondom, hogy ez és ez vagyok, akkor a rendőr le tudja ellenőrizni, hogy a fénykép, amit ők tárolnak a nyilvántartásban, az egyezik az én fényképemmel, tehát tényleg én vagyok-e, vagy a személyigazolvány, amit fölmutatok, az érvényes, és tényleg ahhoz a személyhez tartozik, mint aki állítja magáról. A digitális világban is így van ez. A hitelesítés szolgáltató bizalmi szolgáltató feladata és felelőssége, hogy leellenőrizze az aláíró személy azonosságát, és ő bocsátson ki egy úgynevezett tanúsítványt, digitális személyi igazolványt, mellyel lehetőség van biztosítani, bizonyítani azt, hogy ez a nyilvános kulcs, ami kikerül az internetre, az ténylegesen kihez tartozik, ténylegesen kibirtokolja ezt. Ezt a tanúsítványt, tehát szintén be kell venni az eredetnek a aláírás egyenletébe, és ezt így együtt az eredeti dokumentumot, a titkosított lenyomatot és a tanúsítványt nevezzük elektronikus aláírásnak, és csatoljuk hozzá az eredeti dokumentumhoz. Mi az időbélyegző? Az időbeliséget is valahogy hitelesen biztosítani, illetve bizonyítani kell. Ebben segítenek az időbélyegzők, hiszen, mint ahogy a személyigazolványunk esetében is, könnyen előfordulhat az, hogy egy olyan személyigazolvánnyal írnak alá szerződést, amit mondjuk elloptak, és hogyha nekem valami problémám lenne, mondjuk megpróbálják rám verni a tartozást, amiért a szerződés miatt, és én már korábban jelentettem a rendőrségen azt, hogy a személyigazolványom eltűnt, akkor, hogyha a jelentés után került aláírásra, illetve került a személyigazolvány ellenőrzésre az ügyvéd által, vagy a jogász által, akkor én tudom bizonyítani, hogy hát nem az én személyigazolványom írták alá, hiszen az egy ellopott személyigazolvány volt, és innentől kezdve az aláírás nem hiteles. Ugyanezt tudom bizonyítani az elektronikus aláírás világában is. Az időbélyegző segít megmondani azt, hogy mikor történt az aláírás, és ez segít azt visszaigazolni, hogy amikor a hiteles időpont rákerült erre az aláírásra, akkor az aláíró kulcs egyébként az én birtokomban volt, és az nem kompromitálódott. Ez tehát egy pontos időpont, amit szintén a bizalmi szolgáltatótól lehet megszerezni. Ez a pecsét kerül rá gyakorlatilag még a elektronikusan aláírt dokumentumra, és ezt így együtt küldöm át az interneten keresztül a fogadónak, aki ezután a nyilvános kulcs letöltésével tudja mindezt ellenőrizni. A nyilvános kulcsot megbeszéltük már, hogy micsoda. Nyilvános kulcs tehát szükséges, hogyan történik az ellenőrzés folyamata. Az ellenőrzés folyamata úgy történik, hogy veszem az átküldött dokumentumon szereplő elektronikus aláírást, megnézem azt, hogy az ott szereplő lenyomat micsoda, ugye ez a kódolt információ, kiszedem a tanúsítványból azt a nyilvános kulcsot, amivel a dekódolást el tudom végezni, ezzel előáll az eredeti nem kódolt lenyomat. Viszont az általam ismert lenyomatképző eljárással ellenőrzöm azt, hogy az eredeti átküldött dokumentumnak mi a lenyomata, összehasonlítom a dekódolt lenyomatot, illetve az általam számított lenyomatot, és hogyha ez a kettő egyezik, akkor a dokumentum nem sérült meg az átküldés közben, és azt küldte, aki ennek egyébként a neve szerepel benne.
Na és akkor itt van a visszavonási lista, amit még ellenőriznem kell fogadóként, hiszen ellenőriznem kell, hogy az időidőpont, hiteles időidőpont, ami szerepel a dokumentumon, ebben az időidőpontban egyébként a tanúsítvány és a érvényes volt-e, illetve nem jelentették ebbe azt, hogy a kulcsval valami kompromittálódás történt, a bizalmi szolgáltatótól, tehát lekérdezem, hogy az a tanúsítvány, amit én megkaptam, az még hiteles-e, nem vonták-e vissza, azaz nem jelezték-e azt, hogy valaki más ellopta, azaz megbízhatok-e abban, hogy ténylegesen az aláíró teljes tudatában és teljes biztonságban tudta az aláírt dokumentumot előállítani. Ez tehát a visszavonási lista. Ki a hitelesítés szolgáltató vagy bizalmi szolgáltató, ő az a személy, akinek a jog felhatalmazást adott, hogy kvázi hatósági személyként ellenőrizhesse a személyazonosságot és kibocsáthassa ezt a ellenőrzés aláírásához szükséges teljes infrastruktúrát. Bizalmi szolgáltatókat egyébként az EIDAS nevű Európai Uniós rendelet, 2015-ös rendelet hozta létre. Előtte hívták őket hitelesítés szolgáltatóknak, amit már 2001-ben a már említett ellenőrzés aláírás törvény határozott meg, tehát Magyarországon lassan 20 éve vannak hitelesítés szolgáltatók. Az államnak is van egy, a NIS ZRT, tőlük kapjuk azokat a tanúsítványokat, melyek az elektronikus aláírás, melyek az elektronikus személyigazolványban szerepelnek, de rajtuk kívül több piaci szereplő is nyújt ilyen jellegű szolgáltatást, például a Microsoft és a Netok. Mind a kettőt lehet ismerni azoknak, akik jogászként, ügyvédként dolgoznak, hiszen az általuk kibocsájtott tanúsításokkal gyakran lehet a jogi aktusok során találkozni. Így van, itt lehet látni azt, hogy hol van köze a bizalmi szolgáltatónak az egészhez. Általában ők adják ki az intelligens kártyát, a titkos és nyilvános kulcsot, a tanúsítványt, az időbélyegző szükséges információt és a visszavonási információt is. Még egy utolsó példa, hogy hol találkozunk kriptográfiával az otthonainkban, és mindenkit bátorítok, hogy nézzen bele a saját Wi-Fi routerébe is, hiszen az a Wi-Fi router, amit kapunk a szolgáltatótól, vagy saját magunk veszünk, jellemzően használja a kriptográfiát. Ha máshol nem, akkor a vezeték nélküli hálózati átvitelnél a vezeték nélküli biztonságban tudjuk beállítani, hogy milyen titkosítási eljárást használjunk, hogy látszik is, hogy az encryptionnek az AS, tehát egy szimmetrikus kulcsútitkosítás van beállítva. Ezek a titkosítások nyilván folyamatosan revízió alatt vannak, tehát hogyha valami probléma történne, mint az történt a VEC nevű titkosítással, ami szintén látszódik a képen, hogy azért visszamenőleges kompatibilitási okok miatt még a legtöbb router ezt tudja, akkor szoftverben lehet ezeket cserélni, és ez különösen nagy és jó biztonságot ad. Ennyi volt tehát röviden összefoglalva a kriptográfia. Köszönöm szépen a figyelmüket, és remélem, hogy sikerült nagyon gyorsan összefoglalnom az ide szükséges információkat.